az Alföld északkeleti csücskében, a Szatmári síkságon, az utolsó kilométerein már nyugodtan folyó Szamos jobb partján, a Szent István királyunk idején alapított, de a 20. századtól Romániához tartozó szatmárnémeti történelmi központjában magaslik a város 9 római katolikus templomának legemblematikusabbja, a szatmárnémeti székesegyház. Amikor 1804-ben II. Ferenc császár úgy döntött, hogy a hatalmas egri egyházmegyét több kisebb egyházmegyére darabolja, majd 7. Piusz pápa áldásával megalapította a szatmári egyházmegyét, ezen a területen már állt egy plébánia templom, körülbelül a mai szentély helyén. Mivel a templom belső szűkösnek bizonyult, báró Fischer István püspök úgy döntött, hogy kibővíti az egytornyos plébánia templomot. A plébánia templom átalakításának első terveit a Würzburgból származó Bithauser József, a Károlyi grófok uradalmi építőmestere készítette. A megkezdett munkát Klobosicki Péter megyés püspök fejezte be. Ekkor készült el az emeletesnek tervezett 2 sekrestye és a püspöki kripta is. Ő készítette a székesegyház kanonoki székeit, a papnövendékek padjait a szentélyben és a szószéket is. Ezt a templomot alakítatta át Hám János, az építőpüspök, hogy az egyházmegye rangjához illő székesegyháza legyen püspökségének. Az átalakítás terveit Hild József európai hírű műépítész készítette el. A templom hajóját ekkor bővítették ki a kör alakú kupolával és a 2 mellékhajóval. Lebontották a templom régi tornyát, és megépítették a 2 új tornyot, valamint a 2 torony között a bejáratnál a 6 hatalmas kőoszlopon nyugvó előcsarnokot. Az építési munkálatok idején, 1834-ben egy földrengés következtében a templom falai több helyen veszélyesen megrepedeztek. A bezárt templom javítási munkálatai 3 éven át tartottak. A megújított székesegyházat Hám János püspök 1837. augusztus 20-án szentelte fel. A 2 torony közötti részt a püspök a megváltó és jobbról-balról Szent Péter és Szent Pál apostol kőszobraival díszítette. A megváltó szobra 1852-ben egy vihar következtében leesett a templom homlokzatáról. Jelenleg pedig a templom északkeleti részét őrzi. A székesegyház ma is a városközpont uralkodó épülete. A 19. században a domináns jellege megkérdőjelezhetetlen volt. Arányai, szobrai, ornamentikája annak idején egyedülálló csodának számított nem csak Szatmáron, hanem az egész térségben. A szatmári székesegyház a nagy európai főtemplomokhoz képest viszonylag új, kisméretű, szerény épület. De helyi viszonylatban ez a folyamatosan szépülő, megújuló, a lehetőségekhez képest hatalmas erőfeszítésekkel létrehozott megvalósítás kiemelt jelentőséggel bír. Látványa, értékei minden itt lakó embert jogos büszkeséggel tölt el. A bejárat előtti 6 monumentális oszlop és a timpanon domborműve, valamint az ég felé mutató 2 harangtorony azt hirdeti, hogy itt találkozik a földi és a mennyei, az emberi és az isteni. A templom tetején álló 2 apostol, Péter és Pál szobrai vigyázva figyelik a város népét, a középen álló Krisztus szobor pedig mindenkinek hirdeti, hogy ő az életét adta a mi időségünkért. A 3 harangnak otthont adó, 40 méter magas tornyok aljában kialakított fülkékben őrködik 2 szent királyunk, Szent István és Szent László, emlékeztetve minket a gyökereinkre.
Amint belépünk a székesegyházba, egy hatalmas világos tér látványa fogad minket. A csillogó padló akaratlanul is a szentély felé vezeti tekintetünket, ahol az 1975-ben készült fehér márvány szembeoltár mögött áll a templom egyik büszkesége, a Carrarai márványból készült főoltár. Ezt Thomán Félix készítette 1905-ben Ljubljanában. Itt is őrző szerepet kap a két nagyapostol, Péter és Pál. A barokk és a klasszikus motívumok közül kiemelkedik a két térdeplő angyal, akik hódolnak a Szentségházban jelenlévő Krisztus előtt. Az Emmauszi tanítványok a kenyértöréskor felismerték a feltámadt Krisztust. Ezzel a képpel üzenik nekünk, hogy valójában milyen hatalmas titkot rejt a Szentségház aranyozott ajtaja. Magát a megváltót. A főoltár két oldalán Meszlényi Gyula és Hám János püspökök címerei láthatók. Fölötte pedig az 1836-ban készült oltárképen Peski József gyönyörűen örökítette meg Krisztus mennybe menetelét, melyen az ott álló emberek arcán tisztán kivehető a csodálat, a döbbenet, a félelem és az öröm is, Uruk megdicsőülése láttán. Különösen szépek a szentély cseresznyefából készült díszes kanonoki padjai, amelyek jellegét a változatos formavilágú díszítmények, az aranyozott oszlopfők, ívelt könyöktartók határozzák meg. Nagyon szép bútordarabja a székesegyháznak a szentély gazdag aranyozású baldakinos püspöki trónusa. Külön figyelmet érdemel ennek barokkosan kígyózó, angyal alakokkal is kiegészített aranyozott felső homlokzati dísze. A szentély bejáratát két mellékoltár övezi. A baloldali képen Szent János írja az evangéliumot. A jobb oldalin államalapító Szent Királyunk ajánlja fel koronáját és országát a magyarok nagyasszonyának. Reiler János a 12 éves Jézus a templomban című kupolafestményét 1836-ban készítette. A művész a jeruzsálemi templom gazdag díszítésű, pompát árasztó belsőjét festette meg, amelyben a gyermek Jézus a papok és a tudósok népes táborával látható. A művész szatmári alkotása nem egy tartalmas találkozásról, értékteremtő párbeszédről, hanem szemléletváltásról, fordulópontról tudósít, amely folyamán a bölcspapok és tudósok a lelkes tanítványok rajongásával lesik Jézus újabb kinyilatkoztatásait. A kupola festményét 1904-ben Sajkl Tamás restaurálta. Ekkor a festmény alsó szintjén megjelenő, a gyerek Jézust körülvevő papok és tudósok alakjait Hám János és Meszlényi Gyula püspökök portréjával egészítette ki. A két szatmári püspök a jeruzsálemi tudósok és a papok kíváncsiságával, tanulékonyságával figyeli a gyermek Jézus minden szavát. Közvetett, egyértelmű üzenet ez mindazok számára, akik megfeledkeznek küldetésükről, esküjükről. A kupola festmény alatt a 4 evangélista hirdeti az örömhírt.
két oldalhajóban két impozáns oltár áll. Érdemes kicsit elidőzni az oltárok szentségházának díszénél. A két lendületesre formázott, dinamikus angyalalaknál, valamint a felső sáv puttóinál. Egyes feltételezések szerint ezek az alakok a neves szatmári képzőművész Pap Aurél tervei alapján készültek. A sekrestség bejáratai fölött, valamint a két kápolna közelében Jézus gyermekkorának legfőbb jeleneteit idéző festményeket láthatunk. Ezeket Tóth Gyula festette. A karzat előtti boltszakaszon Magyarok nagyasszonya ábrázolás látható. A festmény, amit az angyal kezében tartott szalag felirata is sejteti, 1904-ben, az egyházmegye fennállásának 100. évfordulója alkalmából készült. A Lórdi Szűz Mária kápolnát Schlauch Lőrinc püspök létesítette a jobboldali torony alatti fülkében. A falak kifinomult színvilágú, változatos, igényes díszítéseit akkor fogjuk igazán értékelni, ha összehasonlítjuk a baloldali fülkében 1961-ben kialakított, jóval sivárabb Szent Antal kápolnával. Azt a szakmai tudást, amellyel az előző korok művészei rendelkeztek, ma már csak csodálni tudjuk. A 2011-es Boldoggá avatása óta díszíti a templom jobb hajóját Boldog Scheffler János vértanú püspök síremléke. Ekkor alakították ki a főhajó jobb oldalából nyíló kis helyiségben a püspök életútját, harcait, megvalósításait és megpróbáltatásait bemutató emlékszobát. Különösen megrázó élményt nyújt a helyiség végében a Szabó Trifó Krisztina által tervezett szimbolikus cella, amely a püspök meghurcoltatását, fogvatartását, szenvedéseit idézi Zsiláva börtönében. A felújítás idején került a templom bal hajójába az ugyancsak Szabó Trifó Krisztina és férje Lucián által tervezett Hám János síremlék. A két székesegyházi sekrestjét és annak berendezését Klobusicki Péter püspöksége idején fejezték be. Mindkettő fölé oratórium épült. Jelenleg a baloldali sekrestjében van a Meszlényi Gyula püspök nevét viselő egyházművészeti gyűjtemény. Igényesen, hangulatosan, a főtemplom rangjához méltóan alakították ki a jobboldali, ma is használatban lévő sekrestje belső terét. Egyetlen székesegyház sem csak egy közönséges épület, hanem sok ember hitének, szeretetének és áldozatkészségének a tanúja, mondta nagyméltóságú és főtisztelendő Schönberger Jenő szatmári megyés püspök a Székesegyház 2021. augusztus 21-i újraáldásának szentmiséjén. Mi mind felelősek vagyunk azért, hogy ezek a csodálatosan megújult falak ne csak egy emblematikus, történelmi épület falai legyenek, amely épület csak az erre járó vándorokat ejti ámulatba, hanem egy élő közösség, egy hinni akaró és tudó keresztény nemzet otthona maradjon a következő évszázadokra is. A szatmárnémeti székesegyház 2018 és 2021 közötti felújítását elsősorban a falak vizesedése és a tetőfedés elabulása, valamint egy általános állagromlás indokolta. A falak ugyanis nem rendelkeztek vízszigeteléssel, emiatt a vakolatok salétromosak voltak mind kívül, mind pedig belül. A
homlokzat ugyanakkor az évek során elgoszolódott. A tetőfedést alkotó régi horganyzott lemezek elavultak, rozsdásodtak. Helyenként vízbefolyások voltak észlelhetők. A falakban ugyanakkor kisebb-nagyobb szerkezeti repedések is gyakran előfordultak. Ezeket is mind orvosolni kellett. A tetőszerkezet kijavításán, megerősítésén és a 2500 négyzetméter vörösrész felhelyezésén 26 bádogos, 8 ács és 6 ipari alpinista dolgozott megfeszítve. A fémrudakkal és szénszálas textillel megerősített tartófalak a mérnöki hozzáértés és leleményesség tanúi. A homlokzati szobrok megerősítése, a tornyok erkélyeinek biztonságossá tétele, a kőelemek eredeti pompájának visszaadása, az ezeket tartó falak megerősítése mind hatalmas szakértelmet követelt és kapott a kivitelező cégek munkatársaitól. A speciális módszerekkel helyrehozott repedések kijavítása után Cimbalmos Attila restaurátor hozta a díszítőelemeket és falfestményeket eredetihez közeli állapotba. A szatmári római katolikus püspökség által a regionális operatív program keretén belül pályázott összeg a 22 tervező, 7 műszaki ellenőr, 30 építkezési vállalkozó és 172 dolgozó, ács, ipari alpinista és restaurátor munkájának gyümölcse visszaadta a város eme kiemelkedő épületének megérdemelt pompáját, hogy méltán megmaradjon a szatmári térség szimbólumává.